Heffler egyből, valóbb inkább visszatáncol. Oti, mekkora hiba volt! Eppel góljával vezet a vendégcsapat. Ajándékba kapta ezt a lehetőséget. Eppel villámgyorsan és jól reagált a csatár. A paksi szurkolók fehér pólóban. Erről majd később Könyves a labdával. Balog üti ki középre, Rubus, és aztán Balog kezében köt ki. A labda Barta ollózott. Gyönyörű volt. Egy veszélyes beadás, ott elrántották a paksi játékos. Bizony, az büntető. Rubus a csatár mögé kerül, és aztán szabálytalanságot alkalmaz Könyvessel szemben. A csapatkapitány Heffler Tibor lövi a büntetőt, aki az első fordulóban szabadrúgásból betalált. Ezt azonban nem lövi be, ugyanakkor a kipattanóból eredményes. Balognak nagy pekje volt, hiszen hárította a büntetőt, de középre jött ki róla a labda, és Heffler bepofozta. Összerogy egy nyíregyházi játékos, Koller Krisztián az 5-es környékén. Természetesen a hazai szurkolók szeretnék, hogyha ők is kapnának egy büntetőt. Inkább majdnem szerez egy gólt a csapatuk. A felső lécről vágódik fölé, Koller fejesen nyomán a labda. Kostić két ember között, Kostić a 16-oson belül, és elüti onnan Molnár. Nagyon veszélyesen hullott lefelé a labda. Éva itt, mintha megzavarta volna Tamási mozgása, Koller. Akkor lehet lövés, lesz is, és kiüti Molnár az alsó sarok elől, Pápolic tüzelt. Mennyivel veszélyesebb a Nyíregyháza, mint az első félidőben. Viola jó ütemben tolja meg, és ráviszi a védelemre. 4 támadó, 3 védő, végig tudják eljátszani a paksia. Könyves, nincs lövés, aztán Könyves visszahúzza. Mégis csak volt lövés. 3-0, és ezzel eldőlt. Báló. Ügyesen csinálják. És óriásit véd a végén Balog. Kulcsár veszélyeztetett. Lázár. Bekár egyből, Kostić. Befordul Kostić. Molnár azonban nem mozdult el a kapufa mellől. 87. perc, Kostić. Irányt változtat. És kinyomja Molnár. Póti szépíthetett volna. Koller. Lepatta. Bajzát nem találja el a labdát. Ott volt a lehetőség. A Nyíregyháza a Debrecen elleni döntetlen után a Paks elleni hazai meccsét elbukja újoncként az élvonalban. A Paks viszont az Eto után...